Sziasztok, én Panda vagyok, és itt vagyunk a következő Minecraft videónknál. És azóta már 3-an vannak. Itt 4-en vannak már. Éjszaka az előző részben még csak 2-en voltak ott. Minden esetre szerintem nem is falu, nem valami más. Vagy hát nem, hát falu, mivel laknak itt, csak olyan kicsi, és körülnézünk. Na, benn nincs senki. Itt nincs senki. Na, akkor űzzük vissza. Ide. Hello. Remek. Oké. Így vagyunk, akkor... hát akkor mit kéne csinálni? Szerintem akkor nézzük meg, hogy mennyi anyag. Ezt át. Ezt is, és akkor neki látunk házat építeni. Akkor üveget fogunk kiégetni, csak elmegyünk fire. Kell mondjuk kenyér, kell egy kard, és kell egy balta, ami azt hiszem nincs. Hogy nincs balta. Csak nekem nem tűnik fel. Nem, tényleg nincs. Akkor gyorsba craftolok egyet. Kőbalta. Itt a szmakő. De most mi van? De van nálunk cobblestone, miért nem? Lehet, hogy... Mi van? Hát... Jó, van, akkor... 3 darab jó lesz. 4-et. Na, végre. Oké. Akkor indulhatunk is. Na, go. Ez most mi van? De egyáltalán nincs fa. Csak alig van 1-2. Egy zombi. Vagy skeleton. Ja, de ott vannak. Ott van egy erdő. Na, akkor űzzük. Oké. Lebontjuk. Mert akkor házat is építhetnénk, egy saját jó nagy házat.
vannak fák. Ezt itt még azért lebontjuk. Fakitermelés. Na hát akkor itt 1000-rel vágjuk ki a fákat. Jaj, bocsánat, 2000-rel. Hát ha ad valamit. Ja, a csemetét. Hol lakunk itt? Nem szimmetrikus. Így már jobb. Na. De ez nem lesz elég. Az biztos. Na, hogy bemerjetek jönni. Oké. Ilyen szemét vagyok. Bejön valaki, ezt egyből kinyírom. Ott így jó lesz. Maximum csak egy gyerek jött be. Azt meg kinyírjuk. De ez, érted, miért nem megy inkább be egy másik házba, mint itt kinkoldul? Van 4 üveg, mi meg szúnyálunk egyet közben. Ezt innen kiütjük. Cobblestone-t. Ha. Hihi. Ezzel mit csináljunk? Ilyen nincs is nálunk, úgyhogy inkább ezt bepakolunk. Mi bajod van? Oké. Ami nem olyan fontos, ezeket bepakoljuk. Azért hasznunk magunkkal a könyvet. Még amúgy a későbbiek folyamán vissza fogunk menni a faluba. A nagyba, amit elkezdtem lebontani. Hogy most... Ja. Még mindig égeti ki. Ezt kivesszük. Ezt is. Ezt is. Ezt is. Oké, és akkor elkezdhetünk akkor ezerrel építkezni, csak nem tudom hova. Következő kérdés, hogy hova építkezzünk. Jó kérdés. Mondjuk ide. Vagy oda föl a dombra. Ezt kiütjük. Ezerrel. De még nincsen amúgy ilyen faluszerűség. Nincs. De föl. Vagy ide be. Nem tudom. Nem tudom, hova építkezzünk. Kb. Ide.
Fú. Nem oda fogunk. Úgyhogy most sprint vissza. Szerencsé, hogy még van híd. Ez rossz irány. Oda ki fogunk építkezni. Ha minden igaz. Csak nem igaz minden. Sajnos. Itt jó lesz. Akkor elkezdjük alapozni. Utána majd a padlót is meg kell csinálni. Ami kő lesz. Mekkora legyen. Na, készhez veszünk egy csákányt. Mondjuk fel ki a helyére? Balta helyére, oké. Ezért haladjunk is. Mert még lehetőleg ma meg akarom csinálni. Oké. Akkor kb. Még errébb jöjjünk. Errébb. Utána meg megyünk zombi vadászatra, mert elvileg lehet kereskedni a falusi embereknél zombi hússal. Persze nem mindegyikkel lehet kereskedni. Nem, egyel idébb eltévesztettük a házszámot. Ja tényleg, én ott hagytam a zombi húst. Na nem baj, majd megyünk akkor vadászni. Mint mondtam. Kart helyére betesszük. Mert kezdtünk megéhezni. Oké, és akkor űzhetjük is vissza. Na. Induljunk meg, csak egy kicsit nehézkes ott bekiárkálni. Akkor űzzük. Ezerrel tartson kb. A ház. Annyit elárulok, hogyha ilyen nagy lesz, akkor nem lesz elég a kövünk. De azt végül is tudunk bányászni. Szerintem hát így ekkora lesz, és hát ilyen hosszúkás lesz a házikó. De azt majd folytatjuk a következő részbe. Sziasztok, én Panda voltam, ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot. Sziasztok!